Sziasztok srácok, én Holvi Szolá vagyok, és ez most a Leopardról lesz egy ilyen bemutató videó, hogyha még valaki nem tudná, hogy mit tud ez a tank. Na, eléggé gyors tank, úgyhogy nem lehet könnyen kilőni, és jól tud lőni pontosan. Szerintem jobb, mint a többi tank, mert gyorsabb is, nehezebb kilőni, pontos, még sorolhatnám, és azért is nagyon kedvelem, mert ezen nagyon jól lehet csatákba, vagy ez konkrét mindenre jó. Akár frontba is be lehet menni, csak arra nem annyira ajánlom, ez inkább olyan, mint a páncélvadász, hogy messzebbről, nem többet se beszélem, jobban lő, közelebbről is azért eléggé jól lő, úgyhogy ennyi. Sziasztok!